törte fán. Kéményseprő, 9 kötényes kislány, 8 nyúl a vadász oldalán, 7 hattyú, tolla tiszta hó, Hattyúkanyó, 5 szélkakaska, 4 jobbka macska, 3 venyés venyés, 2 gerle, és egy csipasz törte fán. János király nem volt jó, volt bőrbe dolva sok, és néha senki sem szólt hozzá, így teltek a napok, és aki látta, nem köszönt, szótlan tovább haladt. Ha egy éjjeli őr nappal hal meg, jár-e neki nyugdíj? Még egyszer, ha egy éjjeli őr nappal hal meg, jár-e neki nyugdíj? igen. és ezt mondani, nem írtam, hogy bízom. Embereknek kedvenc eledele, kereskedelemben keskeny, szegletes, szeretetben megveheted, kenyereden kenheted, melegben fejedre nem teheted. Ráma vagy! Hogy